Térrajz. Bennem a tér eleget rajzolt. Gondolatokat döntött A-ból B-ben. Csalódásra tűrözött kopott grafittal, boldogságba cseppentett karmos színnel. Bennem a tér, a lehetőségek már eleget rajzoltak. A szegcsontom alá zűrvennek perc a perc. És ott forró, kavarok, toporzékol mindegyik. Hé, most engem, hé, kérlek, most rám figyelj! Bennem a tér és képzelt játékai, mint a hangom, ami most ebbe a mikrofonba pattog. Hogy a fények, mi a pupillám gödrén át az agytörzsig érnek, perc a perc csak felkavarnak. Na persze, csak akkor, ha éberségre török. Hogy minden mi itt közted és köztem, kör-körbe jár, téves nem létező tények. Most mondhatod, hogy nem értesz. Igazából én sem értelek téged, mármint a mi voltad. Mert mi végre ülsz te ott, és állok én itt fent. Mert mi végre köt gúzsba a gravitáció, és mi végre lettem egyén, két nem is egy frontális ütközésében. Bennem a tér már eleget rajzolt. Egyben keresem a kettőt, de a kettőben egyben a négyet. Hogy az én hol kezdődik, és a te vajon hol ér véget. Eleget rajzolt. Fotonok táncát, szépséget a szimmetriában, egy forró édes csúkot, vagy lágygét úrt a gitártestékben. Eleget rajzolt. Csupasszony jött paranoiás pulikat, összeköpködött bérházi liftet, kiszűrődő káromkodást egy kapuajban, eleget rajzolt, a levegőbe ordított féligasságokat, igaz rádöbbenést egy csendben párolgó teáscsészében. Helyesnek vél cselekvéseket, helytelen nem megmozdulást, nem tudást, nem megértést, elutasítást, elragadást. Eleget rajzolt, érted? Bár tudatos,odhatnánk, hogy az élet nem egy több magoldásos bizarr képlet. De mégis itt vagyunk, és a tér csak firkál meg annyi változást, törött grafittal, csalódást, boldogságot karmazsin színnel.